Arra biztatok mindenkit, akinek van ideje, kedve, energiája, csatlakozzatok hozzánk, akár csak pár méterre, pár percre, vagy néhány kilométerre, néhány napra. Járjuk együtt ezt a csodálatos magyar vidéket. Kiállunk saját magunkért. Nem hagyjuk azt, a gyerekeink és az unokáink és saját magunk miatt sem, hogy még jobban megoszták a magyar embereket. Szintet lépett a kormány. Mi békével megyünk, magyar zászlóval a béke és az anyaországi magyarság támogatását és szolidaritását visszük az erdélyi testvéreink felé. Most pedig szeretném megköszönni mindenkinek még egyszer, hogy eljöttünk. Irány Nagyvárad! Annak örülünk, hogy ti itt vagytok, és egész nap rengetegen voltak velünk. Rengeteg mosolygós ember, fiatal, idős. És szeretném megköszönni a polgármester asszonynak ezt a szalagot, amire az van írva, hogy minden lépés számít. Valóban